Megettük az egész kínai, levált, megettük. Megint csinál? Nem adjuk az osztályt. Jó. Móni, legyél benne a videóban, valamit csináljál. Teszem fel az internetre. Hello! Szia Csabi! Szevasz, basz. Hogy olyan? Ebben sem hajra. Hey! Pisti! Helga, szia Pisti! Szevasz iránytű! Bementél a izébe, a víz alá sütöttél halászrét. Jó napot kívánok! Jó napot! Levi, szia! Szerusz Szenő! Mi a ember? Két ujjad van csak, vagy mi van? No, vigyázom, ezt teszem fel az internetre. Tiszi kokos. Né, mekkora ujjat akkor? Tiszi kokos, hallod, hogy igazolást kérjünk erre a No, három. igen a bort, ember, allá. Nézd meg, Bettino, nézd meg! Nézd meg, Bettino, hogy vissza a bort! Nézd meg, Bettina, hogy Jenő munka közben süti meg az egész kínai. Kárba menne itt a tűz, Bettina, látod? Kárba menne az egész kínai. Nem hozzátok a ládát, mind megeszik a tűzbe. Olyan vagy már te is, mint a fülás? Vigyázz már, Kálmánál meleget elbaszod innen. Nézd meg, Bettina, Móni, hogy üldegelni, a raklap is itt van, né. Na, de Bettina a főnök, Jenő, nem így csinál. Mert az embereket nem biztos, hogy dolgozzanak. Rúgjátok ki. Bettina, gondolj arra is, aki Na, megsült itt a cukini, és neki fogunk együnk a cukini. A kínai? Itt a kínai, itt van né. Ez az. olyan rossz óvállat csinálni, hogy nem érzett a fűzőt. Csüssük tovább, mert még két. Jó. Le van merevedve. Egyet pedig. Most már állítva. Levi! Szökjél bele a tűzbe, legyen valami jó videó. Még sütök alig. De azért legalább valamit kapsz, ezért mit kapsz? Nagy büdös hófa. Hát, hölgyeim és uraim, mivel meg lehet nézni, itt ma az emberek a kesztyűt is megsüt is megeszik. Ennyit keressünk máma. Ennyi pénzt tudunk keresni itt, becsinálunk a céginé. Egy szót a gazdaság. 11 emberek. Mennyit keressünk 11 emberek kínai kettőt? Egy pár szót kérek a mezőgazdaságra, a cégnél, hogy működik a... Legyen szíves, főnök úr, mondja valamit, az emberek itt miért állnak munkaidőben. Kérem szépen, az emberek azért állnak itt. Igen. Jó, hoztak velük. Fázzak! De ön már süti a kesztyűt étlenségébe, vagy hogy lesz? Na. Mondja még nekem egy portúra. 3 napja már nem ettem semmit. Próbálsz meg, már elfogyott. Egy pár szót kérek a cukri sütőtől, vagy a kínai sütőtől. Na, jó, csak nyugodtan, mi? Csak nyugodtan, uraim. Ne verjen hátba, mert most sütöm a kínai. Kérem szépen, ne idegesítsen. Csak nyugodtan, csak nyugodtan. Mit Na, egy pár szót kérdek az itteni munka lehetőségről, meg a fizetésről. A munka lehetőségről de Ausztriában dolgozunk, mások együtt a kínaiakkal. De sokan vannak azon a kicsi föld. Ha megengedik, tovább szólhatok valamit. Nyugodtan! Átadom, itt van a munkatársam. Igen, ő a munkatársa? Tessék! Kérem szépen! Kérem! Jó, a mikrofont ne egye meg, legyen szíves! Ilyes vagyok! Uraim! Nézzék meg, itt már a fát is megeszik ennél a cégnél! Itt van valami Istenben, hölgyeim és uraim! Kérem szépen, maga magyarázza el nekem, hogy miért áll itt kint a hidegbe? Na, elmagyarázom. Na. És ennyit a külföldi Igen. utazásokra, a kínaiak, sajnálom, leesett a sültrű, a nyárfró. Már egy sart elfogyott. Nagyon szépen köszönjük a viszontlátásra. Na, jó lesz. Keresem a botta, nem sem nagyon, nincs pénzállam, semmi. Nincs nálam semmi pénz. Égetjük a semmit. Elnézést. Hoppá, itt van egy új ember, akkor beszélgetni, tessék. Mi ez? Mi ez? Ez az egy nadrágom van, uram. Itt van egy úriember, akar beszélni valamit. Legyen szíves, magyarázzon valamit el. Igen. No. Fizetéssel hogy vannak a dolgok? A fizetése úgy állunk, hogy... Itt a rádió cukini.hu TV.
Ja, azt is Pisti milyen nem adtad bele, hogy ide soványak a kinazsíra kellett kenni. Hölgyeim és uraim, odajövünk egy olyan emberhez, aki réges-régen a tankkal lement a Dunolán. Hölgyeim és uraim, és készítelen támadnak az emberek! Ide nem jó riportát bejelentetve soha! A tankkal lement a Dunán. Átment a Dunán. Az egyik ember a mikrofont beledobta a tűzbe, a riporter összeégett már. Egyet, hogy a Dunálnak sütött a királyokat. Na.